Amikor megtudtam, hogy így Ukrajnában kirobbant a háború, akkor nagyon megijedtem, mert azért mégiscsak a szomszéd állam, és ilyenkor azért az ember egy kicsit befosik, hogy így, azért ez közel van. Jestem zaskoczona, że nasz rząd zrobił cokolwiek sensownego. Nem gondolom, hogy a kormány az elég egyértelműen kifejezte volna a kiállását Ukrajna mellett, ami szerintem egyébként az egységes európai álláspont mellett való kiállást is jelenteni. Przyznam się szczerze, że wydaje mi się, że rząd średnio się tym zajmuje i myślę, że szczególnie na samym początku to bardziej ludzie sami się motywowali i małe społeczności, takie jak na przykład nauczyciele, którzy zaczęli jako w formie wolontariatu uczyć dzieci ukraińskie, polskiego, czy właśnie tak jak zbieranie różnych paczek i różnych takich rzeczy. Myślę, że bardziej z tej perspektywy niż z perspektywy rządu, niż z inicjatywy rządu. Mivel részletesen, tételesen nem tudom felsorolni a szankciókat, ezért kifejezett véleményem nincs így róluk. Ugyanakkor nem gondolnám, hogy a gazdasági válságot vagy az energiaárak növekedését a szankciók okoznák, mert ha jól tudom, akkor ezek nem terjednek ki az energetikai sektorra. No to sankcje, no to nie można pozwalać innym państwom, ani w ogóle nikomu na krzywdzenie nikogokolwiek, więc powinny być jakieś konsekwencje za wiele rzeczy, więc jak najbardziej za. Sokkal több mindent próbálnak felhúzni a szankciókra, mint ami valójában a szankciós politikának a negatív és káros hatása. Ugyanakkor való igaz, hogy itt azért érdekekről van szó, tehát hogy azzal, hogy mi itt az orosz gázt azt próbáljuk csökkenteni, azzal valaki másnak leszünk kitettek, valami más nagy országnak, a nagyhatalomnak, akitől majd venni fogunk, és ez valószínűleg az USA lesz. Úgyhogy itt azért valóban nem mindegy, hogy milyen egyességek köttetnek. Jakby szkoda mi pojedynczych ludzi z Rosji, którzy nie są odpowiedzialni za ataki, aczkolwiek no to jest pewna powinność, żeby wywołać reakcję wśród ludzi i pokazać Rosji, że nie może sobie robić czego chce tego typu działań i no, tak trzeba. De nyilvánvalóan nem igaz, hogy a szankciók hatására akkor az infláció amekkora. Ez egy ennél sokkal szerteágazó probléma az, hogy Magyarországon mekkora infláció van, és a magyar gazdaságnak az elmúlt időre nézve a teljesítményét és működését sokkal valószínűbb, hogy a kormány intézkedései okozzák azt, hogy ekkora infláció van Magyarországon. Tehát például az az érv, amit a leggyakrabban hallunk, hogy háborús infláció, az egész egyszerűen nem igaz. Może ta wojna może nie dotyczy bezpośrednio mnie, jako mnie, mojego narodu, czy moich bliskich, to zaangażowałam się tak wewnętrznie i bardzo dużo mi to dało, w sensie dużo dla mnie indywidualnie, nawet jeśli chodzi o taką rolę nauczyciela. To bardzo miało duży wpływ na to. Azon is elkezdtem stresszelni, tehát ilyen irracionálisan elkezdtem félni, hogy vasútvonal mellett lakom, a nyugati pályaudvar mellett, és hogy mi lesz, hogyha elkezdik bombázni a vasutat, és véletlenül mondjuk eltalálják a házat, amiben lakom, tehát ilyenek. Aztán nagyjából 2 hét alatt ez elmúlt. Úgy voltam vele, hogy ha eddig nem történt semmi, akkor ezután sem fog remélhetőleg, és valahogy ezzel együtt így elvesztettem az érdeklődésemet is, ami amúgy szerintem para. Annyira hozzá vagyunk szokva ahhoz, hogy minden, ami történik, az nagyjából 2 hét alatt elveszti a szenzáció értékét és a relewancjáját, hogy ez még egy háborúnál is előfordulhat. Dla mnie personalnie to ciężej jest znaleźć na pewno mieszkanie, bo faktycznie dużo tych mieszkań jest teraz i nie tylko przez Ukraińców, ale też przez innych ludzi zajmowana. Przez to ceny są po prostu kosmiczne, także muszę mieszkać dalej z rodzicami. Ale tak to, nie wiem, poczułam jakby taką więź z innymi Polakami, jak wszyscy tak wspólnie pomagali właśnie Ukraińcom. To raczej same pozytywne takie rzeczy, właśnie licząc z tych mieszkań. Szorongtam sokat a háború miatt, mert éreztem, hogy egy veszélyesebb hely a világ. Egész eddig úgy gondolkodtam, hogy a háború azért az nem egy reális dolog a 21. században, illetve hogy a falig elmennek a nagyhatalmak, hogy megoldják gazdaságilag és esetleg más módokon a konfliktusaikat, viszont ami történt, az nem ezt mutatja,
és ezért már jóval kritikusabban nézem azt, hogy mik történnek és milyen konfliktusok vannak.